Réges-régen, az ókori Görögországban az emberek azt hitték, hogy a halandók életét istenek tartják a kezükben, akik az Olimposzon élnek. Közülük legfontosabb Zeusz volt, aki feleségével, Hérával uralkodott a többi isten fölött. Az istenek és istennők közötti állandó viszályoknak a földön is megvoltak a következményei. Be kell vallani, hogy az istenek szörnyen sértődősek voltak. Egyszer a halandó Péleusz és a Nereida Tétisz esküvőjén, amelyen az istenek és az emberek közösen mulattak, megjelent a viszály istennője Eris, és a gazdagon megterített asztalra vészjósló mosollyal egy aranyalmát dobott, amire ez volt írva: a legszebbnek. Zeusz nem volt hajlandó eldönteni a vitát, ugyanis a címért a 3 legfontosabb istennő szállt harcba: Héra, Athéné és Afrodité. Végül úgy határozott, hogy Hermész elviszi őket az Ida hegyére, ahol a világ legszebb férfia él, a bátor pásztor, Párisz, aki majd eldönti, hogy kit illet meg az aranyalma. Ahhoz, hogy megértsük, ki is volt valójában a gyönyörű ifjonc, előbb meg kell ismernünk egy bizonyos várost és uralkodóit. Trója, mert róla van szó, egy gyönyörű gazdag város volt a Szkamander folyó torkolatánál. A városban a bölcs Priamos király uralkodott, akinek a trónt maga Heraklész ajánlotta fel. Priamos második feleségével, Hekabéval gyakorolta a hatalmat Trójában, aminek köszönhetően a városnak nőtt a hatalma és a gazdagsága. A királyi pár egy egész kis csapat gyerekkel lett megáldva. Egy ikerpárral, Kasszandra és Hélenos a jövőbelátás képességével is rendelkeztek. A legidősebb és legbátrabb gyermek Hektor volt, mindjárt utána pedig megszületett Párisz. Igen, való igaz. A fiatal pásztor valójában királyi gyermek volt. Vajon hogy lehet ez? Közvetlenül Párisz születése előtt a jósok megjövendölték Priamosnak, hogy a világra jövő gyermek az ország vesztét okozza. A boldogtalan apa Párisz születése után azonnal megparancsolta a bizalmas pásztorának, hogy vigye ki a fiút a várból és ölje meg. A szolga azonban lágyszívű volt, és az Ida hegyen hagyta a gyereket, ahol egy medveanyja nevelte fel őt. Így nőtt fel Párisz az Ida hegy gyönyörű tájékain, és minden egyes nappal egyre szebb, okosabb és erősebb ifjúvá vált. Annyira varázslatos ifjonc volt, hogy hamarosan az istenek kegyét is elnyerte, akik az Olimposzról követték sorsát. Éppen ezért Zeusz őt választotta ki a legszebbnek járó cím vitájának bírájává. Mindhárom istennő ajándékok ígéretével a maga oldalára akarta csábítani az ifjút, ha neki szánja az almát. Héra hatalmat és gazdagságot ajánlott neki, Athéné hírnevet és harci sikereket ígért. A legmeggyőzőbbnek Afrodité tűnt, aki a világ legszebb halandó asszonyának, Helénának, Méneláosz feleségének szerelmét ígérte neki. Olyan csábítóan írta körül a nőt, hogy Párisz gondolkodás nélkül az istennőnek adta az almát. Mellesleg Afrodité nem hazudott, Heléna valóban egyedülállóan gyönyörű volt. Kicsit később az ifjonc ellátogatott Priamos király udvarára, hogy részt vegyen egy versenyjátékban. Ott kiderült, hogy ő királyi gyermek, és az uralkodó a jóslat ellenére könnyes szemekkel fogadta a megkerült fiát. Párisz azonban nem tudta elfelejteni Helénát, és amint alkalma adódott rá, Spártába, Méneláosz király udvarába hajózott. Ott meggyőződött arról, hogy Afrodité igazat beszélt. A fiatal királynő szépsége egyszerűen elnémította őt. Párisz őrülten beleszeretett, ezért az első adandó alkalommal, mikor Méneláosz házon kívül volt, elrabolta Helénát és a tengeren túlra menekült vele. A királynő Afrodité bájvarázslatának hatása alatt beleegyezett az őrült szökésbe. A szerelemtől vak Párisz nem sejtette, hogy óvatlan cselekedetével atyái országának legszörnyűbb háborúját robbantja ki. Miközben Párisz hajói idegen kikötőkben jó szélre várakoztak, a dühös Méneláosz követeket küldött Trójába, azzal a követeléssel, hogy adják vissza Helénát és fizessenek neki kártérítést. A követek azonban üres kézzel tértek haza, mert Priamos király még semmiről se tudott. Párisz hajói még nem értek otthon a kikötőjébe, ráadásul semmi hír se jutott el az uralkodó füléig fia tettéről. Mikor Meneláosz követelése vissza lett utasítva,
Azonnal testvéréért, Agamemnonért küldött, és megkérte őt, hogy mozgósítsa az összes görög hadsereget. A seregben a leghíresebb görög hősöket lehetett látni. Odüsszeuszt, Achilleuszt, elválaszthatatlan barátjával Patrokolosszal, Diomédeszt, Nesztort és a nagy Ajaxot. Néhányuknak azonban egyáltalán nem akaródzott háborúba menni, ezért különböző cseleket találtak ki, hogy kibújhassanak a kötelezettség alól. Odüsszeusz őrültként viselkedett. A bátor Achilleus anyja Tétisz istennő lányruhába öltöztette, és elbújtatta Lükomédész, a szküroszi király udvarában. Azonnal mindkét csel kitudódott. Így módon kitört a 10 évig tartó trójai háború. A görögök és a trójaiak megszámlálhatatlan mennyiségű ütközötben mérték össze erejüket, de a győzelem esélyei állandóan változtak. A háború 10. évében a görög seregek minden erejüket Trója ostromára fordították. A város lakóinak segítségére pedig a szövetségesek ereje sietett. Az olimposzi istenek is meg voltak osztva. Zeusz, Apolló és Afrodité a trójaiakat, Athéné, Poszeidon és Héra azonban a görög katonákat támogatták. A háború leghíresebb küzdelme Hektor és Achilleus párbaja volt, akinek Priamos fia megölte legjobb barátját, Patrokoloszt. Achilleus megbosszulta társát, mikor halálos sebet ejtett Hektoron. Annak ellenére, hogy őrülten szerelmes volt ellensége húgában, Polixénében, a barátság és a becsület fontosabbnak számított. Ő maga Párisz kezétől esett el, akinek íját nem más, mint Apolló emelte lövésre, és az addig legyőzhetetlen Achilleuszt halálosan megsebesítette a sarkán. Tudnotok kell, hogy az ifjú hősteste ellenálló volt a halálos csapásokra, ugyanis édesanyja Tétisz, akit fiát halhatatlanná akart tenni, a Styx folyó vizébe mártotta. Mivel azonban a sarkánál tartotta a gyermeket, ez volt az egyetlen hely Achilleus testén, ami érzékeny és gyenge maradt. Az emberek ezért szokták gyengeségeiket a saját Achilleus sarkuknak hívni. A görögöket elszomorította a veszteség. Nem sokkal később a bátor Ajax öngyilkos lett. Úgy tűnt, a görög seregek fölött sötét felhők gyűltek össze. Ekkor Athéné sietett a segítségükre. Ő volt az, aki egy hatalmas, belül üres ló építését tanácsolta nekik. A fából készült óriási állat oldalán egy felirat volt kivésve, amely azt hirdette, hogy a görögök Athénének áldozzák őt, azzal a kéréssel, hogy szerencsésen hazatérhessenek. Közben a falu belsejében a görögök 30 legnagyobb hőse rejtőzött el, többek között Menelaos, Odüsszeusz és Diomédész. Az éj leszállta után a többi görög Agamemnon vezetése alatt Odüsszeusz tanácsára hallgatva felgyújtotta a tábort. Ezután kiúztak a tengerre, és a közelben rejtőzködtek egészen a rákövetkező estig. A parton Odüsszeusz unokatestvére Szinon maradt, akinek a megfelelő pillanatban a visszatérés jeleként tüzet kellett raknia. Hajnalban Priamos király fiaival együtt elment megnézni a lovat. Tümojtész meggyőzte a királyt, hogy a hatalmas ajándékot a városba kellene vinniük és a fellegvárban elhelyezniük. A jövőbe látó Kasszandra, az uralkodó lánya, ellenezte ezt az ötletet, és kijelentette, hogy a lóban fegyveres férfiak vannak. Laokon a pap egyetértett vele, mikor ezt mondta: bolondok, ne higgyetek a görögöknek, még ha ajándékkal jönnek is. Ennek ellenére a lovat behúzták a város falain belülre. Ezen az éjszakán az összes trójai a győzelmet ünnepelte a lakomákon. Éjfélkor Szinon tüzet rakott Achilleus sírján, és erre a jelre az egész Hellén flotta a trójai part irányába indult. Ekkor a rejtőzködő Odüsszeusz megparancsolta, hogy nyissák ki a falu ajtaját, és a 30 merész harcos elhagyta a rejtek helyet. Míg néhányan közülük kinyitották a város kapuit, mások pedig Trója városőreivel harcoltak, addig Menelaos egyenesen Heléna házához sietett. Mire a görög flotta megérkezett, már gond nélkül bejuthattak az alvó Trójába, és megszállták a várost, amit felgyújtottak, falait pedig lerombolták. A görög harcosok gazdag hadizsákmánnyal,
rengeteg rabszolgával és a gyönyörű Helénával tértek haza. Egyedül Éneásznak sikerült elmenekülnie, aki az égő városból kivitte öreg apját, feleségét és fiát. Ezek után egy csoportnyi ember élén vándorútra kelt, hogy kezdetét adja egy új népnek. Néhány év vándorlás után Itáliába ért, ahol egy nemzetet alapított. Ők voltak a rómaiak ősei. Trója annak ellenére, hogy újjá lett építve, soha nem kapta vissza régi fényét, de romjain egy sokkal nagyobb hatalom született, melynek később a világfeletti uralom lett írva, Róma.